Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy mesesarok. Szervusztok, jó estét kívánok! Mikulás híreink következnek. Az idei évben sem marad el a Mikulás. A szányra kapott híresztelések ellenére természetesen az idén is megrendezésre kerülnek a Mikulás ünnepségek. Az alaptalan rémhírt, mely szerint az idén a Mikulásnak nincs kedve ajándékokat osztogatni, a vizsgálatok szerint a remetehegyi koboldok kezdték el terjeszteni azért, mert a Mikulás nem tőlük rendelte meg a virgácsokat. A Mikulás központból megerősítették a hírt, mely szerint az idei Mikulás ünnepségek előkészítése jó ütemben zajlik, és valószínűleg egyetlen ünnepség és gyermeklátogatás sem marad el. Újabb 8 manó érkezett az ajándékcsomagolóba segíteni. Hétfőtől újabb 8 manó veszi fel a munkát a csomagoló üzemben. A Mikulás csomagok gyártása jól halad, de a sok újabban beérkezett kívánság miatt bővíteni kellett az üzem létszámát. A szigorú felvételi vizsga alapján kiválasztott manók nem fognak unatkozni, hiszen naponta több mint 1000 Mikulás csomagot kell majd elkészíteniük. A csoki megérkezett. A vártnál 2 nappal hamarabb érkezett meg a csoki gyárból a Mikulás központ által igényelt 126 kamion csoki és szaloncukor. A csomagoló üzem átvette és a raktárakba szállította a teljes mennyiséget. A manók már elkezdték a Mikulás csomagok gyártását, mely előreláthatóan december 4-ére elkészülnek az utolsóval is. Sok gyümölcs termett a manókertben. A Manó Egyesület jelentése szerint az idei nyáron nagyon sok gyümölcs termett a manókertben. A gyümölcsöket sikerült időben leszedni és a jégvermekben eltárolni. November utolsó hetében szállították majd az almákat, narancsokat, december elején banánokat, mandarinokat a csomagolóüzembe. Ezek a gyümölcsök tehát frissen kerülnek bele a Mikulás csomagokba. Rengeteg havat rendeltek Mikulásra, és ezt az igényt a Hótündér tanács jóvá hagyta. A Manó Egyesület kérésére az idei Mikulásra a Hótündér tanács jóvá hagyta az extra hóigénylést. Abban mindenki egyetértett, hogy sok és jó minőségű friss hó essen december elejére. A leeső hó területi eloszlásáról azonban még egyeztetni kell a lég- és földügyi hatóságokkal és a karácsonyfa termelőkkel is. Sikerült a postával való megállapodás. Ma aláírta a Mikulás és a posta azt a megállapodást, mely szerint a gyerekek által írt és a postaládába bedobott Mikulásnak szóló leveleket a posta a Mikulás központba szállítja. A beérkező levelekre, amennyiben ideje engedi, a Mikulás személyesen válaszol majd. Meglepően sok a gyerek. Ez meglepő statisztika. Az óvodáktól, iskoláktól és a szülőktől kapott levelek alapján a Mikulás központ titkárságán elkészült az idei évi jó gyerek kimutatás. A tavalyi évhez képest 37%-kal nőtt a jó és a példás magaviseletű gyermekek száma. Ez örvendetes. Az viszont szomorúan fogadta a Mikulást, hogy a rossz gyerekek közül jó néhányan, megszegve ígéretüket, nem javultak meg. Hozzánk is érkezett levél, amelyben ez állt. Kedves Mikulás, én próbáltam jó lenni, de nem sikerült. Azért kapok ajándékot? Természetesen a levelet továbbítottuk mi is
a Mikulás központba. A Mesesarok adása egy Mikulásról szóló verssel köszön el tőletek. Hókastélybaj léglakás, ott lakik a Mikulás. Szél a szánya mégse fázik, úgy röpül el messze házig. Csengője a hópehely, szánkójának énekelj, mintha dallal idehúznád, s tedd ki ablakba a csizmád. Ne lesd meg a Mikulást, rajta varázs a palást, leshetsz reggelig magadban, mert ha eljön, láthatatlan. Hogyha tudnád, hol lakik, s odaérnél hajnalig, jutnál mesebeli tájra, elolvadna palotája. Megriadna és tova, röpítené fagylova, a helyén meg iden és csak, sírdogálna ezer jégcsap. Ne lesd meg a Mikulást, hadd suhogjon a palást, jöjjön, jöjjön láthatatlan, éjszakában és havakban. Táncolj, örülj, énekelj, mint kerengő hópehely. Csengőjüket fenyők rázzák, tel is tele, cipőd, csizmád. Kedves gyerekek, én biztosan tudom, hogy mindannyian nagyon jók voltatok az idén, és mindegyikőtökhez ellátogatta Mikulás. De arra azért felhívom a figyelmet, hogy Monorra is jön újra Mikulás. Te is találkozhatsz vele a Szent István téren december 5-én 16 és 17 óra között, december 6-án pedig 16 és 17 óra között. Várjátok nagy izgalommal, gyertek majd a Szent István térre, örüljünk együtt annak, hogy újra itt a Mikulás. Viszontlátásra, szervusztok! Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy mesesarok.